Az egri iskolások mellett Kálból, Noszvajról és Füzesabonyból is érkeztek csoportok. A különböző szimulátorok igen népszerűek voltak a gyerekek körében, hiszen a számítógép segítségével a hegesztést vagy éppen a targonca vezetést is kipróbálhatták. A szervezők és a gyerekeket elkísérő tanárok is arra biztatták a diákokat, hogy lehetőség szerint mindent próbáljanak ki. Az elsőnél voltam, és ennél. Az elsőnél ott mindent kipróbáltam, és nagyon jó volt. Amikor itt bemutatták az elektromosságot a testünkben is, hogy amikor egyre többen fogtuk meg, akkor egyre nagyobb lett. A pneumatikus játékok összeszerelése már állandó program ezen az eseményen. Nem csak a fiúk ügyeskedtek. Az iskolák közül az egri Wigner és a Bornemissza, valamint a gyöngyösi Learn Virtual eszközeit, oktató gépeit lehetett kipróbálni. Gyerekek tényleg két kézzel megfoghatják a szakmákat, nem csak megnézhetik, hanem két kézzel meg lehet fogni, aztán meg be lehet menni a gyárba, és meg lehet azt nézni, hogy 30 lépésre innen ugyanezeket a szakmákat hogyan művelik komolyan. Szerintem ez egy nagyon-nagyon-nagyon jó maradandó élmény tud lenni mindenkinek. A szakmaválasztást a megyei pedagógiai szakszolgálat pályaorientációs, képességvizsgáló eszközei is segítették. Sokan már iskolát is választottak. Elsőnek és rendőrnek szeretnék menni, hogyha meg az nem sikerül, akkor szerintem a Végdárba mennék. Több mint 200 diák, szülő és tanár vett részt ezen az eseményen.